Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, itt vagyunk megint, és azt gondolom, hogy végre megint versenyautó van, nekem az mindig jó élmény, mert akkor tudom, hogy megy valami a pályán. Az lesz a második, egy Felicia KitKar Rallycrossból, amit majd Csabi fog bemutatni. A másik viszont egy régen várt nagy kedvencünk, a Lancia Delta HF Integrale, és ha minden igaz, ez 16 szelepes verzió, tehát János majd elmondja, hogy pontosan milyen. Még nem Evo 1, 2 vagy 3, tehát nem az igazi széles, de azt gondolom, hogy akinek már ilyen van, az már így is egy nagyon szerencsés embernek mondhatja magát, hiszen ez egy csodás autó a 80-as évek vége, 90-es évek elejéből. Jánosom, mit kell pontosan róla tudni? Hát főleg ami működik és egyben van, az a csodás. Hát igazából majdnem széria, a fék más rajta, meg állítható keménységű gátló van benne, meg hogy egy másik kipufogó rendszer, de nem azért már, hogy sokkal erősebb legyen, csak saváló. Igazából gyönyörű állapotban van, és a tulajdonos srácnak volt egy kérdése, hogy a barátjának X5-je van, és hogy azt mindenképp le kéne nyomni. Mert mondtam, hogy az nem biztos, hogy sikerül, mert az X5-em az olyat ment, hogy... X5-em? Hogy azt nem hiszem. Azt azért nehéz lesz. Igen. Ugye arra az egyre hívta fel a figyelmet, amit én is már hallottam másoktól, hogy ezekkel hiába összkerekes, meg minden nem szabad nagyot rajtolni, mert a váltója az azért szét tud repülni, az az érzékeny pont a rajt, úgyhogy hát vigyázni kell rá, mert tényleg egy műemlék kb. De ettől függetlenül ugye 2 liter turbo, 205 lóerő, én azt gondolom, hogy az kerékhajtással azért viszonylag jó időt menni kéne, és Slammy Slick Wheel van rajta, azt nem tudom, láttátok-e, tehát hogy így, hogy amiatt is azért valószínűleg kanyarsebesség is lesz. Én abból az időből emlékszem még erre, amikor Ranga Laci ment még a Marlboros autóval, meg utána Ferjánsnak is volt, és akkor a két Lanciával vívtak. Csabi, neked van-e bármi kötődésed, akár a márkához, vagy akár a Deltához? Csak csodáltam őket mindig is ugye a rallypályákon, milyen nagyon jól néztek ki annó, de nem, személyes kötődésem nincsen, nem volt szerencsém hozzájuk. Én nagyon-nagyon szerettem, volt akkor utcai autója is ilyen sok embernek, Dudás, Kokó, stb. És azzal edzettek, és néha volt szerencsém beléjük ülni, nyilván akkor még kölyökként a jobb oldalra, de hát akkor nagy vágyam volt, hogy legyen egy ilyen, aztán egyszer Nagy Ádám barátunk mondta, hogy neki volt. És hát többet állt a szervizben, mint amennyi nála volt. Nyilván ezekre nagyon oda kell figyelni. Urak, melegítsük meg és nézzük meg, hogy mit tudunk menni vele. Kicsorbult. Na, melegítse ő. Csabi, akkor melegíts meg a szemét is, meg az autót is, aztán lássuk. Nagyon szépen néz ki. Meg tényleg ilyen állapotban ezt megőrizni azért ez... Szép. Srácnak 8 éve már megvan. Azt a mindenségét. Mindent megcsináltak jól, és azóta tökéletesen működik. Ugye mindig abból van a baj, amikor ezeket elkezdik reszelni. Igen. Még egy kis tuning ide, még egy kis tuning oda. Nincs lesz gond az elektronikával? Nem. Itt még nem tartalmazott olyan sokat. Mindig arra emlékszem, hogy ilyen nagyon hülyén állt benne a kormány. Kicsit ilyen ifasofőrös. Ilyen szépen duruzson. Mind a mai napig az egyik legtöbb rally világbajnoki címet szerzett márka meg autó is egyben egyébként. Egymás után nyertek vele 4-et? Nagyon durva. Meg hát azt annól mesélgettük a parfüméből, hogy Sainz, Cancunen, tehát mindenki olyan ment nevek, vele. mindenki ment vele. Bizony. És hát nagyon sokáig ment vele itthon Laci is, meg a Ferjánsz is. Tehát itthon is sokáig voltak ezek nagyon menő autók. Hát utána jött a Subaru Corsa. Utána jött a Subaru, meg még az AHS Escort Cosworth a Lacinak, ami aztán nem volt egy sikeres autó, és aztán utána hirtelen átugrottunk ugye a WRC-ben már Magyarországon is. Érdekes, hogy annó sok Mitsubishi nem volt itthon, nem? És utána ez a N4-es Mitsubishi-ből volt a világháború. Igen. Amikor top autók voltak, akkor nem volt, nem? Hát, mert akkor még szerintem nagyon drága volt.
Tehát azért az a 98-99, amikor először megjelentek a Evo 6-ok, tehát 4-es, meg 3-as az alig volt nálunk, Igen. és aztán a 6-osból lett, de az is 1-2 év késéssel. Emlékszem, még régen a műegyetem oroszlán testvérekkel találkoztam. Aha. Nekik volt ugye egy NS 3-as volt? Nekik volt 3-as is, igen. és a 3-ast váltották azt hiszem 6-osra, igen. Vagy 5-ösre. Nagyon aranyosak voltak, ugye akkor én még gyerek voltam. Lehetett velük nagyon sikeresek voltak egy csoportban. Annyi bajnoki címet nyertek, hogy össze se tudták számolni nagyjából. Ez talán kicsit túl finom. Túl óvatosnak sikerült, igen. Így nem lesz meg az X5 ide. Igen. Egyel azért majd menjél már erősebben. Lefújó szelep hangot hallottam, biztos az se széria, mert szerintem abban az időszakban még nem ismerték ezt. Időnként lehel. Igen. Gázelvételnél, igen. Ott a végén egész jól belendült. Igen. Hopp. Erről egy kicsit lecsúszott. Kerékdőlés először nem ideális. Kerékdőlés érdekes, viszont azt nézem, hogy amikor meg elindul egyenesbe, akkor egész jól elindul. Tehát akkor meg jobban elindul, mint 200 lóerő. De én is azt láttam, hogy a jobb belső kerékdőlés az elég érdekes, amikor rátámaszkodik. Igen, szerintem széria kerékdőlés van, személyiség gumi van. Ja, és az meg túl sokat. Igen, túl sokat dől. Tud. A gumi kirántja róla. A gumi tud a futóműhöz képest, igen. Az elég csúnya. Mi? Az elég csúnya, hogy ez nem lesz egy atomidő. Nem. Úgyhogy tőled várja az emberiség, hogy megvédd. 52,926, összidő 1 perc 38,689. Pont a piros autó mögött van. 200-addal. Ja. És a korábban említett Fiesta 1.0. Az van mögöttem. Hát ezen még kéne feszítened. Na, meglátjuk, mit tehet a... Kis olajillat van. Na. Ha már abarti el van a Felni közepén, akkor pont a piros autó az 595 Competizione mögé érkeztél 200-addal, 52.926. Hát a rajt az nagyon, nagyon óvatos volt, és igen, akkor finoman fejeztük ki magunkat. Viszont utána nem mentél rosszul, azt nézegettük kívülről, hogy picit, mintha maga alá gyűrni a futóművet elől. Igen, abszolút. Tehát a rajtnál ugye, ahogy beszéltük, a váltó miatt nagyon óvatosan kell, az túl óvatos volt. Ugye ebbe a turbomotor az még ilyen nagyon klasszikus turbomotor, tehát alul, mintha szívó lenne, úgy működik, 3000 alatt semmi, tehát a nyomatéknak híre hamba sincs. De utána jól elindul egyébként, csak a rajtnál csak ilyen nagyon finoman elindultam, mintha lámpától menne az ember kb. Igen. Utána igen, a tapadása nem rossz, nem is észvesztő, de igen, az elejét tolja, nem, hiába összkerekes, hiába állok vissza a gázra, nem annyira, nem nagyon mozog a hátulja, hozzátéve, hogy nem is nagyon erőltettem, úgy próbáltam végig siklani mindenhol vele, de balanszát tekintve inkább ortolós, mint a hátulját mozgatja. Tehát valahogy így abszolút vélni érzem benne azt, hogy ezek az Evo-knak meg az STI-knek az elődje, tehát hogy még egy generációval korábbi vezetési élmény és nyersesség, ami benne van ebben az autóban. János, ezekkel az infókkal utadra engedlek. Összességében egyébként az 52-es idő nem rossz, de szerintem ez a kocsinak ez tud 50-et. Vagy tudott.
Igen. Vagy ha lehetne bántani, akkor Ha tudna. nagyon ütnék, vágnák, egy jó rajta azért Igen. 1 másodpercet biztos lehetne. Igen. De a menet közben nincs benne már olyan sok, azt Menet mondod? közben hát valamennyi, de nem sok. Mert ott néztük, hogy egyébként jó Nem, helyre ment, jó egyébként helyre. próbáltam úgy menni vele, annyi a váltásoknál nagyon finoman megy, hogy szétugorjon a váltója, vagy valami, de nem, egyébként úgy próbáltam használni, szóval szerintem a rajt az, amin jelentősen lehetne javítani, ha az ember elmer vele rajtolni, úgyhogy bízik abba, hogy kibírja. Igen. Egyébként motorerőben rendben van az autó, tehát amikor meg már elindul, akkor nagyon jó. Azt néztem kívülről, és hogy amikor megvan a kanyar, és elindulsz, például itt is, az új kör előtt, akkor úgy arrébb ment. Tehát akkor meg sokkal jobban arrébb megy, nem úgy, mint egy 200 lóerős kocsi. Na Jani az... Jani az nem. Ő meghallgatta a tulajtól azt, hogy mit kért, de ezt memórián kívül helyezte. Igen. És jó, mert hallod, hogy megy egy autó. És ilyen mélyen, szépen. Néha egyébként ilyen kisebb pamacsokat enged el gázelvételnél. Aha. Egyet belepukkan. Igen. De viszont ami még jó érdekes, pofa. mondták, hogy nincs benne tuning, hát azért lefújó szerep van benne, amit akkor Az nem van, ismertek. Tehát... Az van. Hát csak attól erősebb nem lesz. Nem. Jól néz ki a pályán. Nagyon régóta vártam egyébként egy jó deltára, és ez legalább tényleg jó állapotú nagyon. Úgyhogy innen is gratulálunk a tulajnak. És olyan, mintha csak a jobb eleje dőlne maga alá. Egy komoly a földrengés lenne. Komoly hangja van. Nagyon szerethető játékszer. És hát azért ez tényleg, hogy 80-as évek vége, 90-es évek eleje, azért az... Akkor ilyet tudtak. És ugye ebből volt még az Evo 1-2-3. Igen. Ami még szélesebb, meg spoiler, meg erősebb. Azért meg így belegondolva, egy Evo 3-assal, tolós azért váltóval, az kemény. azok már ugye majdnem 300 lóerősek voltak. Hát érzésre ez is több, mint amit mondanak róla. Igen? Igen, Jani nem kimélte egyáltalán. Meghallgatjuk, hogy ez mennyit ért. Első idő 51,354, összidő 1 perc 36,587-es. Az azért az jóval jobb, és az van, hogy például Giulietta QV, Insignia OPC, Corolla GR Sport, Mini Cooper S Altonen Edition, ilyen autók környékén van. Igen, de látod, ezt mondtam, hogy 51 és Igen, az alá, nincs 50, igen. Hát nem. Igen, mert azért így már nem marad benne túl sok. Nem. Most már János azért kihasználta a lehetőségeket. És két körön mit tud? Két körön a Panamera környékén van, meg Mini Cabrio, Infiniti QX 32 Turbo. Nyilván sokat javítottál, mert hát úgy fogalmazott a Csabi, hogy bántottad, vagy nem bántottad, de jóval agresszívebben kezelted. Kibírta 51-354, amivel ilyen Giulietta QV, Insignia OPC, Corolla GR Sport ilyen környéken van, Mini Cooper S Altonen Edition. Motorja erős, igen, hát én ezzel jobban rajtoltam, mert hát én is csúsztattam, tehát hogy így is szerintem béna volt, tehát ahhoz képest, amit egy ilyennel kéne rajtolni. De tényleg ez van, hogy a ortolós nagyon, és ugye minél jobban rárántod, annál inkább ortolósabb, annál inkább eldől az egész autó, meg ugye ledől már nem az ideális futófelületen vagy, hanem egyre inkább gyűri maga alá. És emiatt ugye kigyorsítani főleg nem lehet vele, tehát hogy nagyon meg kell válni, hogy egyenes vonalba állj kb. És utána, amikor már tudod visszanyitni a kormányt, hogy akkor már javul az egész. Furcsa tényleg az, hogy egy ilyen régi sportkocsis az egész élmény, az tényleg, hogy teherautós maga a volán előtt, az tehát nagyon vicces. az, hogy a kormányátétel is tök nagy, tehát hogy nagyon nagyokat kell kormányozni ahhoz, hogy menjen abba az irányba, hogy én szeretném. A váltó is ilyen halálhosszú, tehát ha 3-ast kapcsoltam, akkor belevertem a kezemet a műszerfalba. Annyira erővel van. Tehát, hogy minden olyan nagyon hosszan jár még benne. Csabi azt fogalmazta meg, hogy nagyon érezhető, hogy a Mitsubisik és a Subaruk előtti éra egyen. Igen. Szerintem egy nagyon jó autó lehetett abban a korszakban, most már egy kicsit megkopott így a fénye. Akkor ugorjunk át, és nézzük meg, hogy milyen ezzel szemben egy versenyautó, amit a Rallycrossból hoztak.
Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Rallycross autó, te tanultad meg, Magyar Kupa, 1600 Felicia, nagyjából ennyit látok rajta. Igen, 1.6-os szívó, ugye természetesen. Kicsit alakítottak rajta a csapat, akinél most van az autó, most már 200 lóerő fölött van egy lehelettel, azt mondták 202 vagy valami ilyesmi. Az jó, mert úgyhogy a nagy gyárak is annyit tudnak kihozni belőle. Úgyhogy az rendben van, gyakorlatilag a súlyhatárra van beállítva az autó. Ez azt jelenti, hogy az önsúlya az autónak jelenleg így meg ki van balanszozva ólommal, mindenfélével, ez azért 930-40 km, mert ugye a versenyzővel együtt van megadva, hogy mennyinek kell lenni, és most egy fiatal srác vezeti, aki azért nem egy túl nehéz. Úgyhogy hozzá van felsúlyozva az autó. Gyakorlatilag viszonylag egyszerű a működtetés, azt mondták, hogy sok mindenen lehetne még fejleszteni, meg minden, de jelenleg itt tart ez az autó, így is relatíve versenyképes a kategóriában, de persze előfordulnak kisebb-nagyobb műszaki problémák, de nézzük meg, hogy így mit tud. 5 fokozatú tolókerekes váltó, Így gondolom, van, tehát annyi mondjuk egy Super 1006-hoz képest, hogy nem szeki. János. Igen. Szerinted fel tudja verni a versenyt Super 1006-tal, vagy azért azt ne reméljen? Hát nem hiszem, mert azért Super 1006 az mondjuk igen, meg azok 235, tehát azok az olyan. Hát a Suzuki nem az, ugye az 200 volt, de az még egy nagyon jó gyári autó volt annól. Meg szeki váltó azért az sokat számít. Itt ki tudja, hogy az áttételek hogy jönnek ki. Ugye azt kérdeztem tőled, hogy ez milyen gumi is, mert nem szerintem rallyból és a legpuhább, mert igen. W. Tehát attól is azért sok függ. Amúgy szerintem egy jó kombináció lehet, de szerintem azt nem ugorjuk meg egy Suzuki Super 1.6-os időt, de az alatt mondjuk egy fél. Nyilván ez egy olcsóbb költségvetésű autó, tehát ilyen szempontból, ha átcsatolunk másik műsorba, hogy mivel mennyire lehet versenyezni, ez is vélhetően megnézzük, milyen élményt okoz, de ugye a Super 1006-ot tudjuk, az viszont egy eléggé költséges dolog. Ez szerintem körülbelül fele annyiból biztos, hogy ki lehet hozni, akár a megvételét, akár az üzemeltetését, de nézzük meg, hogy ahhoz képest milyen. Én így látom inkább ezt. Játsszuk le, kíváncsi vagyok nagyon, hogy mit tud. Így, hogy rally gumi van rajta, mi? Most nagyon matekos. Ja, nem, az csak, hogy tényleg Csabinak jó legyen. Nekem ne legyen jó. Ja. Menjél nyugodtan. Nem csak a rallycross gumi van, ugye akkor elmelegítem valószínűleg. Igen. Menjél. Ja, menjél, öltöz be. És azért oda be kell fércelni a János. Hátrébb lett tolva az ülés, meg különben teljesen esélytelen lett volna. Igen? Aha. Ennyire? Hát mondták, hogy egy nagyon pici srác vezeti most az autót. Nem olyan, mint én. Hát nálad kisebb vélhetően. Most ki kéne venni egy kis olmot, egy ilyen 40 kilót. De az ülés is magasan maradt, tehát a magassága nem lett állítva, csak előre-hátra. Elég keménynek tűnik. Igen. Meg szerintem legutoljára itt volt versenyük, tehát gondolom ide van állítva ráadásul. Komoly hangja van. Igen. Viccesek a rallycross váltók, az áttételezés, hogy nem ejt vissza gyakorlatilag. Igen, ugye, hogy alacsony a végsebesség. Igen. Igen, 2-ből 3-ból alig. Igen. Igen, néha kéne a harmadik sajnos.
Na nem fostoskodtál? Nem. Azért vagyunk csöndben, mert jól néz ki. Igen, bár az, hogy ennyire pattog, az nekem fura egy picit. Hát meg látszik Janinak ez a durva stílusa, ez már most a végére emelegedett a gumi. Igen. Ez túl sok. Első idő 47,638. Az elég jó. Nem rossz. 1 perc 30,108. Az nem rossz. Tehát nagyjából majdnem teljesen pontosan 1 másodperccel lassabb, mint a Swift. Ugye ugyanennyi lóerővel, de szekiváltóval. Figyelj, szerintem ez egyáltalán az nem tök rossz. jó. Menjél csücsbe, nyugodtan szereljétek át magatokat. Ahogy versenyautót szoktunk. Kérlek szépen 47.600, ami hát majdnem 1 másodperccel lassabb, mint a Swift. De hát ugye azt tudjuk, hogy szeki volt, meg mondtad, hogy ez egy nagyon jól ide beállított autó volt. Hát alapvetően annól, amikor azzal mentünk, nem volt ide beállítva, utána én mentem vele sokkal gyorsabban. Jól néztél ki. Kicsit a végén már tolta az elejét. Végig az a furcsa, hogy elveszed a gázt és megtolja az elejét. Tehát a Spernek valami a beállítása nem jó. Tehát kanyarbejáratokon elveszed a gázt, akkor megtolja az elejét. Pedig inkább a hátulját kéne Az kéne, hogy a hátulját húzza. Azt úgy húzza, de most már mondtam Csabinak, ha nyomod a gázt, akkor összezárja jól az eleje, akkor húzza a hátulját. Csak kanyarbejáratokon nagyon oda kell figyelni, hogy jól forduljon be, ez nem sikerült. Nagyon jó volt a rajtod? A rajt is jó volt, viszont ott egyszer rosszat húztam, és vissza akartam rakni a 3-asba, nem sikerült, akkor 4-esben nincs ereje a sikántól odafele. A másodikra már 4-esbe jöttem, akkor megint nincs ereje. Meg itt nem tudom, hallottátok-e, kihagyott. Egyet, igen. Tehát, amikor nagyon rádöltél, akkor egy pillanatra kihagyott, azt hallottam. Igen. Ott is egyszer kihagyott, tehát hogy így valami, nem tudom, meleg van neki, lehet. De összességében meg egyébként érzed benne a 200 lóerőt? Tehát jól megy? Megyeget, de azért 200-nak nem érezni. Tehát a Suzuki ennél jobban ment egyenesbe. De az valószínűleg attól is, hogy más az átételezés. Más az átétel, máshogy érzed, persze. Csabi rajta is jó. Jobban kéne forgatni. Az a baj, nagyon hirtelen ég ki minden, igen? És tehát nehéz rá odafigyelni. Én 3-4-5-be kell menni. Igen? Ott nagyon szépen átment itt a második kör elején. Azt mondtuk is, hogy nem fostoskodtad el. Azt átzavartad. Itt le kell rakni 4-be, és onnan nem halad. Ott most kapna erőre. Tehát ott veszít azért. Most is látod, megtudott az elejét. Igen. Onnantól, hogy rálépsz, onnantól fordul. És ott is az volt a bajom, hogy ugyanez, hogy elvettem a gázt, és így ment óra kifele. Pedig azt várnád, hogy jön a hátulja, de nem azt csinálja. Érdekes. Hát ez biztos, hogy Sper beállítás. Igen. Ott végigfordul. Igen. Most 3 bajom. Megint elcsúszott egy lecsúszkál róla, azt nézem arról a kanyarról most. Ha nem úgy mész gázzal befel, akkor lecsúszik. Onnantól kezdve, hogy megvan a gáz, sokkal jobban fordul. Kíváncsi vagyok, hogy... Első idő 48,779. 1 másodperc. 1 perc 31,559. Igen. 1 és 1, 4. Tehát a második köre az már sokkal jobb volt. Lehet neki elmelegedett. Valószínűleg igen, meg szerintem nem forgatta úgy, ahogy kell a rallycross autót, meg nem bántotta annyira.
Ugye tudjuk, hogy ezekkel az autókkal... Nagyokat kell fordítani a kormányon is. Mondtam is neki, hogy számítsen rá, hogy kurva nagyokat kell fordítani. Szóval azt nyugodtan előheti. Igen. Nem kellett neki kétszer mondanom. Ő magától is erre az elhatározásra jutott. Igen. És megvigasztal, hogy ő se egyszerűen fér ki. Nem, igen. Leveszi magáról a járművet, megint csak. Az elején, amikor beszálltam, alig fér be a fejem. Két csók közé. Nem egy életbiztosítás. Nyugodtan vetkőzzél le. Jó. Meghallgatjuk a hangodat. Hogy működik-e meg? Megveszed. Semmi kapkodás. Na, milyen volt az élmény? Mert a rajt nagyon jól sikerült, azt néztem, és utána én azt láttam legnagyobb különbségnek, hogy nem forgatod annyira pofátlanul agresszíven szét, mint Jani, hanem próbáltál volna lendületből menni, de lehet, hogy csak én látom rosszul. Nem, próbáltam, de ott már villogott minden, tehát elvileg ott már váltani kéne. Egyszer éreztem is, hogy ugye a végén... Egy negyedik bedobott, igen. De ugye elvileg nem próbáltam jobban kimérni, ez fura stílus, ahogy menni kell vele. Ugye? Jani mondta is, de nem tud beengedni a kanyarba, csak gázzal fordul be. Egyébként meg eltolja az orrát, úgyhogy furcsa. Nem rossz az autó, de hát mondjuk azért tanulni valahogy úgy más elképzeléseim lennének, hogy kell tanulni, mert így pont azt nem tanulod be, hogy bevidd a sebességet a kanyarba, hanem előtte meg kell valahogy fékezni, és akkor már gázzal fordulni, mert ha nem gázzal mész befele, ami alapvetően teljesen ellentétes minden egyéb ismerettel, akkor nem fordul oda. Igen, muszáj perc zárva tartanom. Igen, úgy viszont odafordul, úgyhogy furcsa. Ha azt mondom, hogy mondjuk 1 másodperc különbség van egy ugyanilyen lóerős Super 1006 meg ez a magyar kupás 1006-os között, és ugye beszéltük, hogy nyilván árérték arányban ez egy jóval olcsóbb konfiguráció, hogy én azt tök jónak ítélem. Ti mit gondoltok? Szerintem is az teljesen egy elfogadható kompromisszum, hiszen azért az egy gyári autó, ami ki van fejlesztve, mind a futómű, mind a hajtáslánc, mind minden tekintetben, az nyilvánvalóan harmonikusabban fog mozogni, ez nem annyira harmonikus, cserébe egy egyszerűbb technika és olcsóbb is. Urak, köszönöm a mai napot, és nektek is, hogy itt voltatok, tartsatok velünk Facebook, YouTube, Insta, jövő héten pedig találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.